A Fekete Történelem hónapját hoztam Budapestre. Az itteni amerikai nagykövetség hívott meg. Ilyenkor beszélünk polgárjogi mozgalomról, az afroamerikai politikai vezetőkről, akik segítettek elérni azokat a szabadságjogokat, amelyekkel ma rendelkezünk Amerikában. Beszélünk a művészetekről, és arról, hogyan járultak hozzá az amerikai kultúrához az afroamerikai művészek. Én magam színésznő vagyok Amerikában, és szerencsésnek érzem magam, hogy együtt dolgozhattam nagy amerikai művészekkel, amerikai színészekkel. Be is mutatunk itt Budapesten néhány filmet, amelyekben játszottam, főként a Great Debaters, a nagyvitázókat. És azt hiszem, néhányan láttak is engem néhány sorozatban, amelyet itt is vetítenek, aminek tényleg örültem. Nagyon élveztem a beszélgetéseket a budapesti fiatalokkal. Annyira okosak és kíváncsiak, eleinte persze egy kicsit szégyenlősek, kicsit visszafogottak, de néhány iskolában tényleg fontos dolgokat tudtam meg tőlük, és lelki táplálékot nyújtottak bizonyos értelemben. És a velük való interakcióban megtudtam egy-két dolgot a magyar kultúráról is. Beszéltek a frusztrációikról, néhány olyan akadályról, mely a kultúrájukban tapasztalható. Bizonyos előítéletekről, amelyekkel itt Budapesten szembesülnek. És megtudtam tőlük, hogy változást akarnak. És mindezt valahogyan megpróbáltuk összefüggésbe hozni az afroamerikai történelemmel. Azzal, ahogyan annak idején az afroamerikaiakat elnyomták és szolgasorban tartották. És megpróbáltam velük megosztani ezt a történelmet, és a saját tapasztalataimat is, azért, hogy rámutassak, a közösségek minden nehézséget le tudnak győzni.